Európa történelme és az Európában tartózkodó népek történelme, közös történelme, az mindig olyan dolgokat foglal magában, amikről némely esetekben igen erősen vitatkoznak történészek, és ilyen esemény egyébként a dáko-román kontinuitás elmélete, vagy pedig legendája is. Arra majd, hogy ez valójában elmélet, vagy pedig ténylegesen csak egy legenda, egy kitaláció, majd vendégem dr. Visy Zsolt, ókortörténész, a Pécsi Tudományegyetem professzor emeritusa fog majd válaszolni. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, köszöntöm az adásban. Köszönöm, üdvözlöm én is önt is, meg a hallgatókat is. Állok a kérdések elé. A már itt elhangzott ez a kifejezés, hogy dáko-román kontinuitás, azért egy olyan szókapcsolatról beszélünk, amit mindenképp jó lenne valahogy feloldani. Hogy mit jelentenek egyáltalán ezek a szavak, ezek a kifejezések. Tehát ne is az elméletről beszéljünk talán elsősorban, hanem próbáljuk meg térben, időben és jelentéstartalmilag elhelyezni ezt a kifejezést elsődlegesen. Helyes. Hát vegyük a három szót. Dáko, román és kontinuitás. A dák az egy ókori népesség. A trákokkal rokon antik népesség volt. Hérodotostól kezdve vannak róluk írott forrásaink, és később ugye ez az a törzs, ez az a népesség, amely kisebb-nagyobb területeket meghódított a Krisztus előtti első században, Burebista idején, majd a Krisztus utáni első század vége felé úgy szintén nagyobb hatalomra tettek szert, akkor már a talán ismert nevű Decebálus királynak a vezetése alatt, olyannyira, hogy többször betörtek a Dunától elhatárolt római területekre, Pannóniába és Mőziába, és végül előbb Domitianus császár, majd pedig Trajanus nagy háborút vívott ellenük, és Trajanus volt az, aki ezt a területet Dácia néven római provinciává tette. Tehát maguk a dákok az egy ugyanolyan nép, mint az illír, vagy a kelta, vagy bármilyen más ilyen népesség, és területileg elsősorban a román alföldön, részben a Dunától délre, ott már inkább a trákokkal vegyes lakosságot alkottak, és aztán Erdély területén is, de bizonyos dák típusú leleteket, hát ugye régészként én ezt átvizsgáltam magam is több esetben, Magyarország területén is és a felvidéken másutt is vannak ilyen leletek, tehát sporadikusan előfordulnak másutt is. Tehát ez is egy természetes dolog, aminek megvan a magyarázata, de most inkább csak arra koncentráljunk, hogy a központjukat, amely a dél-erdélyi hegyekben volt, nagyon kemény harcok árán, ugye 2 háborút viselt Trajanus ellenük 101 és 106 között, és végül leverte őket, elfoglalta, a királyuk öngyilkos lett, sok vezető meg harcos ugyanezt tette, sokan elmenekültek, a fiatalságot rabszolgának vagy katonának sorozták be a rómaiak, és így hozták létre ezt a tartományt. Ők tehát a dákok és a Dácia tartománynak a névadói, de hogy mennyire voltak a részesei ennek a tartománynak, mint elem lakosság, ezt még majd később egy kicsit vissza kell térnem, hogy elmagyarázzam, vagy elmondjam. A másik, hát a rómaiat, ezt mindenki ismeri, a római birodalomban vagyunk, ugye Augustus császár alapítja meg a birodalmat, és ez Rajnáig, illetve a Dunáig terjed itt Európában, de hát Afrika és a Közel-Kelet jelentős területeit is magában foglalta. És ezzel a háborúval, amelyet ugye Krisztus utáni II. Század elején viselt Róma, átlépték a Dunát, és a Dunától északra lévő területet foglaltak el, és tettek ugyanúgy provinciává, mint amilyen Pannonia volt, vagy Noricum, vagy Germánia, vagy bármelyik más. A római birodalom katonai fölényt tudott gyakorolni mindenfelé, mindaddig, ameddig a barbár népek és a népvándorlások nem változtatták meg az erőviszonyokat, és erre bizony 2 esetben sor került a következő 2 században.
Először a második század közepén volt egy súlyos háború, ami Dáciát is érintette, Pannóniát és Noricum, tehát az egész Balkánvidéket, de még távolabbi területeket is. Ebből kilábalt Róma, és bizonyos tanulságokat levonva visszaállította uralmát, és megerősítette a határokat, a tartományt és lakosságot, és így tovább. A második eset viszont a harmadik század közepén, ez egy több évtizedes krízis volt, ezt már nem élte túl Dácia, mint ahogy egy-két más tartományt is ekkor kiürített Róma, a germánok délre való nyomulása és szorítása miatt, és itt ráadásul az erdélyi területet kelet felül is ostromolták a germánok, a Fekete-tenger felől gótok, gepidák, vandálok jöttek egyre újabb és újabb csoportokban, és összefogván egymással, meg más népekkel bizony fölprédálták annyira Dáciát, hogy a 250-es évek folyamán már igazi római közigazgatásról nem beszélhetünk ebben a tartományban, és 271-ben pedig Aurelianus császár úgy döntött, hogy kiüríti, föladja ezt a tartományt. Ezt itt fel is olvasnám egy antik forrásból, Eutropius történetírótól származik. Ez úgy hangzik, hogy Dácia provinciát, amit Trajanus a Duna túlsó oldalán hozott létre, miután az egész Illirikum és Mőzia elpusztult, kiürítette, lemondván arról, hogy meg lehessen tartani. Ezért a Dácia városaiból és földjeiről kitelepített rómaiakat Mőzia közepén helyezte el, és azt nevezte el Dáciának. Miről is van szó? Hogy kitelepítette a lakosságot, polgári lakosságot, és a Dunától délre hozott létre egy új Dáciát, azt mondták, hogy Dacia Nova, új Dácia ennek a neve. Tehát egy helyileg eltolódás, ha jól értelmezem? Ez a Dácia Dunától északra van. 271-ben az áttelepítés révén az megszűnt, és a lakosságot áttelepítette a Dunától délre, és azt mondta, hogy most itt laktok, és ezt a területet, ahol laktok, ez is egy önálló új tartomány lesz, és Dácia nevet adunk neki, Dácia Nova, de ez nem az másik, nem az eredeti. Egyébként Szófia volt a központja, mai Szófia, ennek a tartománynak. Na ez a tartománynak a története ebből a szempontból kicsit sarkítva, de hát ennyi, azt hiszem, elég annak a megvilágítására, hogy elég különleges helyzet alakult ki Dáciában, hiszen egy másik forrásunk, amit most nem fogok beidézni, azt mondja, hogy Trajanus kénytelen volt az ex toto orbe romana, az egész római birodalom területéről telepeseket hozni Dáciába, a frissen meghódított területre, mert hát eltűntek a férfiak, nincsenek lakosok itt. Vagyis a háborúk olyan mértékű pusztítást végeztek és eredményeztek a lakosság, a dákok körében is, hogy bizony nagyon sok telepesre volt szükség. Semmilyen más esetben ilyenről nem hallunk, csak Dácia esetében. Mi következik ebből? Az, hogy tessék megnézni az epigráfiai, tehát az írott források, a Dácia feliratos anyagát, tessék megnézni a dáciai régészeti anyagot és sok minden mást, hogy van-e nyoma, milyen nyoma van az őslakosság provinciában lévő életének, meglétének. És szemben bármelyik tartománnyal azt kell mondanunk, és ez hiteles és sok évtizedes hiába való keresgélés után a román tudomány is lassan kezdi belátni, hogy hát valami ilyesmiről van szó. Tehát ezek a vizsgálatok oda vezettek, hogy az eredeti dák őslakosság csak nyomokban mutatható ki a Dácia provincia területén. A nevek, tehát a feliratokon szereplő dáciai nevek, rómaiak, keletiek, illírek, pannoniai, kelta, trák, stb. Dákot alig lehet egyet-kettőt talán a trákból elkülöníteni. Ilyen apró számban ennyire? Igen, ennyire. Az őslakosságra jellemző, tehát dák típusú leletek, füles csésze, meg néhány más lelet, ilyenek még vannak. Tehát vannak őslakosok. Rendben van. És ami nagyon fontos, hogy a rómaiak területi szervezeteket alakítottak ki tartományokon belül. Ezt civitasnak hívták. Egyfajta ilyen megyei, vagy ahogy tetszik, a mai viszonyokhoz képest alkalmazva a kifejezést. Valamilyen szabályrendszer alá kellett igen, na most a civitas
az pedig egy törzsnek, vagy egy bizonyos csoportnak a közössége volt. És ezt arról nevezték el, amelyeknek a törzsnek a tagjai alkották ezt. Na most, Pannoniában, meg más tartományokban ismerünk is ilyen törzseket, mondok néhány latin szót, civitas arabiscorum, civitas boiorum és hasonló, tehát egy-egy törzsnek a civitása. De Dáciában ilyen nincs. Nincs dák civitas. Ugye? Ebből az következik, hogy tetszik, nem tetszik, mérlegelni kell valóban azt az antik forrást a hitelesség szempontjából, hogy bizony itt nagyon megcsappant az őslakosság számaránya ebben a tartományban, és a Dácia tartománynak a népessége az egy keverék az egész birodalomból oda keverült katonasággal, kereskedőkkel, telepesekkel tarkított olyan népesség, amelyik ennek a tartománynak a népességét adta. Ezek természetesen latinul beszéltek, mert hát ez volt a közös nyelv, és ezeknek az utódai és leszármazottai, akik 271-ben ekkor éltek, majdnem kivétel nélkül átkerültek ebbe a másik, Dunától délre lévő új Dácia tartományba. Valahol ez a kicserélődés, átcserélődés, amit ön is említett itt az előbbiekben, tehát ez az úgynevezett keveredés, hogyha ezt a fogalmat akarom használni, ez fedné le a kontinuitás fogalmát? Jaj, nem. De akkor arra kérném, hogy még esetleg a kontinuitást is oldjuk fel. Most akkor kell beszélni, helyes, köszönöm a kérdését, igen, most kell átérni a kontinuitásra, tehát a harmadik fogalomra. Megvilágítottam, vagy legalábbis igyekeztem megvilágítani azt, hogy kik a dákok. Megpróbáltam bemutatni azt, hogy Dácia provinciának a lakossága milyen összetételű volt nagyjából. Nagyon sok forrás, meg kutatás van, de hát ezt most nincs mód részletezni. És akkor most nézzük meg, hogy mit mond a kontinuitás, és ezek után lehet-e beszélni bármilyen kontinuitásról. Etnikai, nyelvi, területi kontinuitásról. Tehát 3 dimenzióban. Hát tulajdonképpen ezek a fő kérdések. Hosszan sorolhatnám több évszázadra, meg rengeteg kutatóra, meg nem kutatóra visszamenő dolog a kontinuitás elmélete, vagy hipotézise inkább. Azok lényegében azt vallják, ugye hát ez a beszélgetésünk fő témája, hogy igenis van etnikai és nyelvi kontinuitás, ráadásul Erdély területén. Na most ezek után, amit elmondtam, én azt hiszem, hogy a hallgatóban, meg a nézőben már fölmerül a kérdés, hogy biztos, hogy így van ez. Ugye? És hogyha most még mondok néhány dolgot hozzá, akkor kiderül, hogy ennek semmilyen alapja nincsen. Az etnikai kontinuitásról azért nem beszélhetünk, mert maga Dácia lakossága is már egy egyveleg lakosság volt, mindenféle birodalmi, tartományi, illír, kelta, stb. Bármilyen keletiek, nagyon sok orientális is bekerült Dáciába, ezt tudjuk a feliratokról. Tehát egy heterogén összetételű lakosság volt. Nos, a helyi kontinuitás, helyben lévő kontinuitás az, hogy ezek ott maradjanak. Na de hát azt mondja a forrásunk, hogy elmentek nagyobb részt. Ők azt mondják, akik ezt vallják, mondhatok neveket is, Konstantin Dajkovics az egyik fő atyamestere volt ennek a 20. században, és mások, akik azt mondják, hogy igen, de a latin nyelvre áttért dák őslakosság ragaszkodott ősei helyéhez és földjéhez, és ők ott maradtak. Észrevétlenül kvázi, de ők nem mentek el. És megőrizték a latin nyelvet, és ez az a latin nyelv, és ez az a népesség, amikor szépen sokasodott, elbújt, hiába jöttek a népvándorláskori népek 800 éven, 1000 éven keresztül, nem hallunk róluk semmit, de azt tudjuk, hogy ott voltak a germánok, az avarok, aztán a szlávok és a magyarok, de ők ott voltak, elbújtak, senkivel nem találkoztak, és egyszer csak előkerültek, és azt mondták, hogy oké, mi itthon vagyunk, és akkor ez a mi földünk. Azért így pusztán, hogy így hallgatom önt, és kérdőjelek merülnek fel ez egy izgalmas kérdés, hogy tud egy egész csoport úgy eltűnni, és egyszer csak megjelenni? Megmondom. Én egyetemi hallgatóként, akkor már ilyen
dákológusnak számítottam. Elhatároztam, hogy ezzel fogok foglalkozni, aztán persze sok minden mással, de hát a szakdolgozatom is erről szólt. És az előbb említett Konstantin Dajkovics, aki első világháború előtt még a Pesti Egyetemen is tanult, és kiválóan beszélt magyarul, meg minden. A Kolozsvári Múzeum igazgatója, meg főrégésze, és Zármitszegetusza, stb. Föltárója volt. Írtam neki egy levelet, hogy én ezzel foglalkozom, és hogy kimehetnék egy gyakorlatra. Jöjjön Visi elvtárs. És nagyon kedvesen fogadott. Komolyan, nem részletezem. Voltam az ásatásán, és minden egyéb, és egyszer a kocsiába utaztunk, vagy mentünk, Kosztesd táján, és egyszer csak fölbökött a hegy oldalára. Kosztesd a Dákvárak előtt van már egy olyan völgy, ahol már csak egy keskeny sávban a patak két partján, aztán magas hegyek. Látja ott Visi elvtárs azt a házat? Mondom, látom. Tudja, én így képzelem el a dákó kontinuitást. Leesett az állam, de megkérdeztem, hogy ezt mégis hogy gondolja. Hát azért, mert hogy ezek a dákok, ugye, fölmentek az esztenákba, hegyi legelőkre, meg a nem tudom hova, és ott terelgették a nyájaikat. Ott éltek, és tulajdonképpen elkülönültek azoktól a népvándorláskor és bármilyen népektől, akik ottan közben mászkáltak Erdélyben évszázadokon keresztül. És aztán egyszer lejöttek, és azt mondták, hogy Piapes, mi vagyunk. Bocs, ezt most én mondtam, nem ő. Itthon vagyunk. Hát ezt azt hiszem nem lehet komolyan venni. A hegyi legelőkön, meg ott fönt a hegyekben nem lehet áttelelni. Tehát nyáron igen, de télen lejön minden észeszű pásztor. Le kell jönni, nem tudott maradni, szóval ilyen nincs, de nem baj. Hát szóval sajnos sok sebből vérzik, ugye, tehát ez a kontinuitás elmélet. Nem beszélve arról, hogy ezt már én karikíroztam időnként egyetemi előadásaim során, amikor erről beszéltem a hallgatókkal, hogy most nézzék, van egy dák népesség itt Erdélyben, amelyik röpke 150 év alatt egy teljes nyelvcserét hajt végre, mert elfelejti úgy a dák nyelvét, az eredeti nyelvét, és átveszi a latint, hogy az eredeti nyelvéből semmi nyom nem marad. Mert, ezt mindenki tudja, a román nyelvben semmilyen dák nyelvre utaló nyom nincs. Nem ismerjük rendesen a dák nyelvet, de van egy-két forrás, egy gyógynövény jegyzék például, ami dák nyelven van, és neveket ismerünk, helyneveket, meg személyneveket, és ennek alapján a nyelvészek ki tudják szűrni, hogy mi a helyzet, és hiába keresik, a román nyelven nincs dák eredetű, biztos dák eredetű szó, egyetlen egy sem. Tehát elhagyják a nyelveket, egy teljes nyelvcsere. 150 év alatt ez megtörténik. Azért ez egy nagyon rövid idő ehhez. Hát, és milyen jó nyelvérzékről tesz ugye tanúbizonyságot ez a nép. Rendkívül gyors adaptációs képességről is. Jó, csak akkor ezután önkéntelenül megkérdezi az ember, hogy ezt követően 300 évig voltak ott a gepidák, az urak Erdélyben. Akkor ott vajon miért? Meg aztán jöttek a szlávok, az avarok. És hogy lehet az, hogy ezeknek a nyelvéből úgy szintén nincs egy árva szó, vagy egy fordulat, vagy egy nyelvi szerkezet a román nyelvben? Tehát, ha jól értem, nincsenek meg ezek a nyelvi behatások. Nincs. Pedig hosszabb időszakról beszélünk. Hát még kétszer annyi. És hát ha ilyen jó a nyelvérzékük, akkor már mind germánul kellett volna beszélni a végén. Vagy legalábbis jó, kellene, hogy legyenek benne bizonyos elemek természetesen. Szóval a lényeg az, hogy ez nonsens. Tehát helyi továbbélésről és továbbélésről valamilyen szinten lett, de kontinuitásról mind a mai napig, ugye így értjük a folyamatosságot, arról nem lehet beszélni. Ezután, hát a nyelvi meg a kulturális dolog is kontinuitás, hát ugye megkérdőjelezik. Az alapkérdés tehát ugye az, hogy hol keletkezett a román nyelv és a román nép hol alakult ki. Ez az igazi kérdés. Ezt kell föltenni.
Én nem mondom vagyok, hogy ezt a kérdést majd tegyük fel akkor a reklám utáni percekben, a műsornak a második felében. Köszönöm szépen a műsor egy első felében, hogy ezt akkor így tudtuk tisztázni, tehát elhelyeztük térben, időben ezt az egész jelenséget, hogy mennyire jelenség, ugye igazságtartalmát tekintve azról még biztos fogunk majd beszélni, minden esetre menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen. És a kedves nézőknek is üzenem, hogy most egy rövid reklám következik, de ne menjenek sehová, a reklám után már is folytatjuk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozunk. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástop alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Amint azt a reklám előtti percekben hallhatták, a dáko-román kontinuitás elméletet, vagy pedig legendáját próbáltuk itt az előző percekben pedzegetni, és ugye felmerültek olyan jellegű kérdések, vagy pedig olyan jellegű cáfolandó tények, vagy pedig álhírek, amelyekre már az első 20 percben is fényt tudtunk deríteni. Még ezzel szemben még mindig vannak olyan kérdések, amelyeket meg kell válaszolnunk, és talán az egyik legégetőbb kérdést, amelyet itt vendégem, dr. Visi Zsolt az utolsó percekben felhozott, az pedig nem más volt, mint az, hogy a román nyelv az vajon hogyan és miként, vagy miből alakulhatott ki. A nyelvész szemmel tekintve a román nyelv rengeteg, ugye mai nyelvet tekintve rengeteg szláv jövevényt szót tartalmaz, ugye vannak, amelyek így átalakultak egy kicsit a román nyelvhez mérten, akár ragozódása miatt, vagy pedig úgymond megtoldalékolták egy kicsit. Nyilván a nyelv mindig formálja a szavakat a saját úgymond szájíze szerint, no de mégis mifán termett akkor a román nyelv? Hát igen. Hogyha tehát elfogadjuk azt, amit el kell fogadni, hogy a román nyelv és a román nép nem jöhetett létre abból a közösségből, amelyik a Dácia provincia feladása idején Erdély területén volt, akkor más helyet és mást kell keresnünk ehhez. És hogyha figyelembe vesszük azt, hogy semmilyen olyan népvándorláskori nyelvi elem nincs a román nyelvben, amelyik a Dunától északra lévő germánoktól, szlávoktól érkezhetett volna, akkor evidens, hogy
máshogy kell keresni az eredetüket. És ez csak a Dunától délre lehet. Ugye? Mert azok a germánok, akiket itt emlegettem, Erdély területén, gepidák és vandálok, akik ott 300 évig az avarok verték le a gepidákat egyébként 568-ban. Tehát ott éltek. Ugye, hát azokkal semmi közösség nincs. Vagyis ők voltak ott, de a Dunától délre nem. Na most, hogyha a Dunától délre fordulunk, akkor nézzük meg egy picit azt a helyzetet, mondjuk a 3., 5., 6. században, röviden persze, hogy ott mi a helyzet, kik laknak ott. Hát természetesen azoknak a latin nyelvű provinciálisoknak az utódai, akik a nyugat-római birodalom felbomlásai, tehát 476-ig még római polgárokként ott éltek. Ez jelenti Pannóniát, jelenti Dalmáciát, jelenti Makedóniát, illetve Mőziának egyes részeit, de a többi ettől keletebbre lévő balkáni területek, Achája és Epeirosz és más területek, azok, meg Trákia, azok görög nyelvűek voltak, mert itt egy nyelvhatár is volt még a római időben is, tulajdonképpen a birodalom keleti fele az germán, görögül beszélt alapvetően. Na most, ha a román nyelv alapvetően latin nyelv, abban az esetben latin közösséget kell keresni, ez biztos. Hol ez a latin közösség? A Dunától délre és a Balkán-félszigetnek a nyugati felén. Kicsit előlegezve az eredményt, azt tudjuk mondani, hogy a román nyelv és a román nép azokból a római provinciális közösségekből nincs etnikum már, mert csak rómaiak vannak, ugye a 4., 5. században. Részben római, részben bizánci uralom alatt, félig meddig, mert Bizánc mindig kacérkodott ennek a területnek a visszahódításával, akik ott latinul beszéltek. És csodák csodája, ilyen latin nyelven beszélő, neolatin nyelven beszélő csoportokat még ma is ismerünk ezen a területen. Ennek a rétorománok, a meglenorománok, az albánok részben ilyenek, és így tovább. Olyannyira igaz ez, hogy az erdélyi románok a 19. században még kapcsolatot tartottak, személyi kapcsolatokat, vásár és egyéb kapcsolatot tartottak ezekkel a délnyugat-balkáni csoportokkal. Kvázi rokoni kapcsolatokat. És innen is eredhetnek akár a közös szavak. Hát persze, hogy innen ered. Ezek után már csak azt kell megvizsgálni, hogy kik voltak ezek itt, és hogyan alakultak ki. Röviden, ahogy mondtam, hát ebből a latin közösségből. De hogyha egy kicsit jobban megnézzük, akkor ugye beköltöztek oda a szlávok. Az előbb említette, hogy szláv jövevényszavak. Igen, de hát a Balkánon manapság is, és már abban az időben is igen sok szláv, délszlávok oda költöztek, de ez magyarázatot ad erre. És ezek a szlávok, akik oda költöztek, érdekes módon azokat a közösségeket, amelyek a neolatin nyelvet használták és beszélték, vlachnak nevezték el. Milyen ismerős csengésű ugye? Szó, igen. Ugye? És akkor nem csak az olát mondom, mert az is a magyarosítottja a vlachnak, a középkori forrásainkban, meg bizánci forrásokban a vlachok szerepelnek rendszeresen, hanem az olaszt is. Ezt kevesen tudják, vagy kevesen gondolnak rá, hogy a magyar az itáliaiakra nem azt mondja, hogy itáliai, hanem azt mondja, hogy olasz. Senki más nem használja, csak mi. Ez pedig a vlachból származik. És azt tudjuk jól nyelvészet és történeti kutatásokból, hogy a Balkán-félszigetnek az egész nyugati fele, egészen a 5.-8. századig ilyen lakosság volt, és a szlávok fokozatosan szorították őket ki, és az isztriai félsziget, illetve Észak-Olaszország területén, a Pó völgyében szintén ők éltek, az is ugyanez a nyelven beszélt. Nemrég jelent meg egy Ungureanu nyelvész professzornak, román kollégának a revelációja, rájött arra, hogy hoppá, hát az észak-olasz nyelvjárásokban a románnal közös fordulatok vannak, a nyelvi. Hát de bocsánat, ezt már tudjuk.
De hát nem baj, én nem vagyok nyelvész, ő nyelvész, és ezt kimutatta, örülök neki. Még ha később is kerülnek bizonyos kimutatások fény alá, akkor attól függetlenül azok is elfedezésnek. Mi történt? Ebből a közösségből vándorolt északra, történetesen ugyanarra a területre, ahol egyszer már volt egy Dácia nevű provincia. Egészen odáig vándorolt föl fokozatosan évszázadok alatt az a alapvetően nyájterelgető és nomadizáló lakosságcsoport, amelyet a bizánci források a 9., 10., 12. században emlegetnek vlachként, vlach pásztorok, és így tovább. És azt is tudjuk, hogy Gyóni Mátyás volt egy fiatalon, sajnálatosan meghalt, kiváló ókortörténész, és hát ókortörténész volt, a második világháború után halt meg nem sokkal. De írt egy könyvet, tulajdonképpen a doktori disszertációja volt ez, amelyben részletesen elemezte ezeket a bizánci forrásokat, és pontosan kimutatta, hogy szép, fokozatosan emlegetik a források mind északabbra és északabbra a vlach pásztorokat. Epeirosz környékén, Tesszaloniki környéken, ahol egy bizánci herceget megöltek, és hasonló. Aztán a Balkán-hegység déli oldalán, aztán a Balkán-hegység északi oldalán. És aztán csodák csodája, a 12. század fordulóján Fogaras környékén is fölbukkannak az első románok. Ez a mese, ez a történet, és ez nem mese. Tehát így történt az, hogy tulajdonképpen nem visszatért a dákó-román lakosság Erdélybe, hanem onnan kivonultak, aztán lett egy teljes keveredés, és aztán ki tudja, hogy mi lett a Dácia Nova lakosságával, meg le a Balkánig, meg minden, és ennek a nyomai megvannak, nem úgy, mint a középkor, mert az így beszéltek, de most már csak itt-ott van meg ennek a nyoma, de a 10. századtól kezdve ez a folyamat egyre északabbra sodort néhány csoportot, és tulajdonképpen ez alkotja a románok ősét és megjelenését, ez teszi lehetővé, ugye Olténiában, Munténiában és aztán Erdély területén is. Na most hát ezzel a román kutatás ugye nehézen tud valamit kezdeni. Ennek milyen oka van egyébként? Tehát, hogy ennek akár itt most, hogyha fel kell soroljam, szociológiai okai lehetnek? Vagy aktuálpolitikai? Vagy nemzeti identitás kérdések miatt kezd ezzel talán valamiért nehézségekkel küzd a román kutatás? Hát több ágra megy vissza a dolog. Kezdve, akár Mátyás korára, amikor jönnek a Galeotto, Márcio és más humanisták, és hallják, hogy itt Magyarország területén van, a keleten egy terület, ahol hát van emberek latinul, vagy latin nyelven beszélnek, megértették. És a maga humanista műveltségével ezek a történetírók, meg szerzők leírták, hogy hát ezek nyilván a Dácia provinciának a maradékai, akik itt laknak. Hát ugye automatikusan összekapcsolta őket. Később ez kezd elméletté válni, és aztán a 19. századtól egyre erőteljesebb. Miért? Mert a 19. század a pozitív és negatív értelemben vett nacionalizmusnak a születése és erősödése, a nemzetté válás, inkább így fogalmazunk, a nemzetté válás. Hát ha magunkat nézzük, magyar vonatkozásban is, hát a szkíta, meg a sumér, meg a nem tudom milyen eredetmondák részben a 19. században keletkeztek, és csak lassan sikerült eljutni odáig, de még ma is van egy csomó vita, ugye tudjuk, de erre most ne térjünk ki, magyar vonatkozásban is, hogy honnan jöttek a magyarok, és kik azok, és hányszor jöttek, és vajon halszagúak voltak, vagy pedig lovas nomádok, meg nem tudom milyen harcosok. És így tovább. Szintén egy nagyon vitatott kérdéskör. Hát tudjuk a megoldást, de most erre talán ne térjünk ki. De a nemzetté válásnak a legenda képzés és a nemzeti nagyságnak a növelése az valahogy a velejárója. Tehát a szkítákra visszatér, meg Attila hős utódai vagyunk, meg minden egyéb. Tehát ez egy automatikus dolog. Tehát ezért senkire nem szabad haragudni. Csak ha valaki tudományt művel, akkor húzza meg a vonalat, hogy eddig megy a mese, eddig megy a legenda, a szép elképzelés, és ha tudományosan megnézzük, akkor pedig ezt kell mondani. Na most ezt
A Romániában sajnos későbbi ez az egész folyamat, amiről beszéltem, tehát még tulajdonképpen most is tart, azt lehet mondani bizonyos szempontból a nemzetté válás. Tehát a román identitásnak és a ősiségnek a megfogalmazása. Ez lett az egyik táp ahhoz, hogy ezt az elméletet nagyon sokan ápolják, terjesztik, hiszik, és így tovább. A másik természetesen politikai. Mert hát Erdélyről van szó, és a magyar-román viszonylatban az ipi-apa cser, tehát hogy én voltam itt előbb, ez számít. És az előjog. Tehát itt az elsőbbségi jog alapján a román köröknek egy része, meg a nacionalisták, beleértve Ceausescut, és a korszakát, és az általa fémjelzett kulturális irányzatot, ők szilárdan azt terjesztették és vallották, hogy a román nyelv és nép az igenis az előbb elmondott elmélet szerint alakult ki, és 1000 szám adták ki mindenféle nyelven, magyarul is, azokat a propaganda füzeteket, amelyek ezt bizonygatták, de nem bizonyították. Ha jól értelmezem, akkor ugye, amit a kezében fogott az a dokumentum, az egy olyan propaganda, ami úgymond különböző tényeket, vagy különböző ferdítéseket próbál tényekként állítani, vagy úgy összeszövi ezeket a legendás meg feltételezéseket próbálja úgy csomagolni, úgy beállítani, hogy ez bizonyíték. De hogyha tudományosan nézzük meg, akkor ilyen nincs. Na most ez tartott sokáig, különböző fázisai voltak. Volt először ugye csak a római és a román kontinuitás, ugye, 16. század, de 15-16. század, aztán jött a dák-román kontinuitás, amikor elítették, hogy mi nem csak rómaiak vagyunk, hanem dákok vagyunk alapvetően, megtanultunk latinul, és ebben a latinságban vagyunk mi most a rómaiaknak az utódai, mint románok. Egyfajta ilyen ősiességet sejtetne magában talán ez a és történet. Ebben az esetben ugye a magyarok csak a 9.-10. században jöttek, hát akkor mit keresnek? Mi már régen itt voltunk. Hát persze, szóval ez az elsőbbségi jog, tehát a politikai kérdés az ma is fölmerül, és ez egy nagyon éles kérdés, nem csak ebben, nagyon sok más kérdésben is. Nos, a tudományos vonalat nézzük. Akkor ugye van a román tudomány, és van a nemzetközi tudomány. Annyi propaganda anyagot és mindenféle egyebet adtak ki a 70-es, 80-as években, hogy a nyugati tudományosság egy része is, szakemberek elfogadták. Nem vitatták. Ez olyan, mint amikor azt mondjuk, hogy ha valamit nagyon sokszor mondok, akkor előbb-utóbb igazzá válik? Pontosan. Néhányan voltak, csak egy-két régész, történész, nyelvész, német elsősorban, akik a magyarokon kívül, mert mindig azt mondtuk, az elődeink Alföldi András, Alföldi Géza, Mócsi, és sorolhatnám Vékony Gábor, akik a valóság talaján állva alkottuk meg a magunk véleményét, de nem erre figyeltek, mert azt mondták sokszor a külföldi kollégák, hogy hát bocsánat, de hát ők vannak otthon, talán jobban tudják. Ők jobban tudják, ők vannak ott. Meg hát tudtak valamit, hogy a magyar-román az így van. Erről biztos azért tiltakozunk meg, mondunk valami más, mert. De hát nem így van. És ennek az egyik példája, ez a könyv, amit itt most felmutatok, talán így lehet látni, amit a román nép kialakulása és korai története. Igen. Most ezt egy André Dunay írta, de hogyha egy kicsit másként ejtem ki, akkor gyanús lesz. Akkor már Dunay András lesz belőle, ugye? De nem így hívták, mert ez is álnév. Ez egy erdélyi műszaki végzettségű kollega, aki érdeklődött mindezen kérdések iránt, és Bodor professzorban, aki Kolozsváron tevékenykedett, egy kitűnő patronusra talált. És kiment Svédországban, élt és lakott, ott van még most is, azt hiszem, csak sajnos Alzheimeres. Most már régóta, 20 éve ismerem, és segítettem is. Ez a könyv először 80-as években jelent meg, aztán magyarul is kiadták, rövid füzetben Erdélyben, 90-es évek fordulata után. Ez pedig, amit a kezünkben tartok, az a magyar könyv, ami ennek az átdolgozott, tökéletesített változata, mert én
98-2000 között kulturális helyettes államtitkár voltam, és egyszer csak bejött hozzá. És én ismertem ezt, mert hát a könyvét is ismertem meg minden, tehát mint Dünay, de nem tudtam az igazi nevét. És akkor bejött hozzám személyesen, hogy hát szeretné, hogyha segítséget, támogatást, stb. Hát mondtam, bejöttél az utcámba, és támogattuk, megnéztük a kötetet, és néhány kollégának, meg nekem is a korrekciójával, kiegészítéseivel jelent meg ez a kiadás, ami most már valóban tudományos szempontból elég jó. Szóval ilyen van, de hát hagyjuk most ezt a dolgot. A fontos az, hogy szerencsére a politikai fordulat után a román tudományosságban is fordulat állt be tekintetben. Ez nagyon fontos. És itt egy nevet említek csak meg, többet is tehetnék. Olyat, aki Bukarestben él és Románia területén él. Mert aki kint van, tehát eltávozott Franciaországba, meg Németországba, román kutató, azok úgy gondolják a dolgot nagyjából, mint mi, vagy pedig hát a újabb tudományos, a helyes tudományos nézetet vallják. De az a Lucian Boya professzor, a történész, aki a 80-as évek végén, 90-es évek elején több könyvet írt erről. Magyarul is megjelent. Az nagyon keményen lehúzza a vizes lepedőt, vagy ráhúzza, hogy kell mondani, bocsánat? Ráhúzza a vizes lepedőt erre az elméletre, és kipellengérezi, mint tudománytalan, nem tudom micsodát és egyebet. És ettől kezdve meg még néhány nemzetközi jellegű akció is volt. Azt kell mondanom, hogy elbizonytalanodás állt be e tekintetben a dologban, és amikor a 2001-ben, vagy mikor, nem, 98-ban, amikor visszaállt a Kolozsvári Egyetemen a magyar nyelvű történészképzés, és a régészet is beindult, akkor meghívás alapján én jutottam ahhoz, hogy fél évet tanítsak az akkoriaknak, de voltak ott románok, és azokkal is megismerkedtem. És azt kell mondanom, hogy ez a generáció most már ezt nem hiszi. Csak az a probléma, és nemrég írtam egy cikket, az Ókor folyóiratban jelent meg, ahol összefoglaltam ezeket a kérdéseket, amit valami olyasmivel mondással vagy mondattal fejeztem be, hogy ez rendben van, hogy most már a nyugati tudományosság, meg a magyar tudományosság megjegyezik, és a helyes álláspontot mindenféle politikai egyéb megfontolástól függetlenül, de történeti helyességgel ezt vallja és helyre tette ezt a kérdést, és hát az egy legenda. És hogy az is nagyon jó, és örülünk neki, hogy a román tudományos életnek is, tehát az ókoros, meg a régész tudományos életnek, gondolok, akik tudják, és nem oldalról beszélnek bele a dologba, akik tehát tudnak véleményt alkotni, és megértik, és világosan tudnának beszélni, hogy azok is elfogadják ezt, csak éppen nem szólalnak meg. Tehát még most is egy olyan nyomás van rajtuk, és időnként ez ilyen hullámzó dolog egyébként, tehát most is van egy olyan erősödés, a nacionalista erősödés, amelyik kvázi kipellengérezni őket, hogyha ők leírnának egy olyan mondatot, vagy olyan tanulmányt írnának, mint amit például én megengedtem magamnak, és le tudtam írni. Ugye? Szóval még egy kis időnek el kell telni ahhoz, hogy ez megtörténjen. És ugye még mindig van egy Protáza nevű professzort említek, aki hát a dáko-román kontinuitásnak az egyik fő zászlóvivője volt. Ő az a régész, kolozsvári professzor, egyetem, múzeum, aki sorozatos ásatásokat, kutatásokat végzett a célból, hogy megtalálja az őslakosokat. Nem találta meg. De azért, hát, mint van valami ilyen vicc is, hogy nem látom, mert sötét van, de ezért kiabálok, hogy megvan. Szóval egyébként nem akarok én itt róla beszélni, ismerem személyesen, tulajdonképpen jóba is voltam vele, most már meghalt. Idős volt. Nagyon. Na most, de készült egy új
nagy történet összefoglalás Romániáról, Historia Romaniae címen, amelyben a 2000-es évek elején szerkesztés, és 2006-7 így jelentek meg ezek a kötetek. Ebben ő kapta a megbízást. Mi áll benne? Egy az egybe a dáko-román kontinuitás. Tehát ő nem tudott ezen változtatni. És amikor valamelyik cikkemet az orr alá dörgölték egyszer, 10 évvel ezelőtt, vagy mi, megnézte a térképet, ott is van probléma, egy mekkora audácia, és akkor, hát ez nem az, amit ő van. Hát ez más csinált, ez nem érdekes. Szóval nagyon, nagyon nehéz kérdés, válságos kérdés, de hogyha összefoglalóan akarnék valamit erről mondani, akkor minden tiszteletem mellett, ami hát egy népnek a története, meg az önbecsülése iránt, hát kötelező. Tehát semmi olyan indulat nincs bennem, és nem is volt. Hát én 60 éve foglalkozom többek között Dáciával, nagyon sok régész barátom van, ott végzek kínálatásokat Románia területén most már évek óta, és úgy tovább. Ezzel nincs gond. Azzal van gond, hogy az elméletet olyan államtanná alakították a Ceausescu érában, hogy az egyszerű ember, aki persze hát nem tudja elbírálni azt, hogy mit mond, meg mit nem mond, a gyerekeinek Hadrián, Dajkovics, meg Traján, meg nem tudom milyen neveket ad, egy. A római farkast a 2 ikerrel mindenhova oda teszik a falvak, városok főterére, mert hát ők Róma utódai és örökösei. Tehát ez a nacionalista erő vonal ennek a dolognak, és hogyha valaki ilyen körben azt mondaná, hogy hát bocsánat, de ez nem így van, tartok tőle, hogy keményen megbírálnák. Ez egy valós probléma egyébként, de nem csak Romániában, hanem ahogy ön is említette, hogy ahogy fokozódik időről időre, akár ilyen lejtő, és hogy is szokták ezt fogalmazni, mint a hullámvasút, talán, mint egy hullámvasút, igen, hullámszerűen fokozódik, vagy éppen csökken a nacionalizmus, ugyanúgy természetesen ezek a gondolatok akár veszélyesek, vagy veszélyt jelentőek lehetnek az adott személyekre, vagy pedig tudósokra, tekintve azt, hogy azért, ahogy ön is említette, a Ceausescu rendszernek is azért volt egy olyan erős, akár úgy is fogalmazhatok, így kell mondani valója, amit azért tudjuk azt, hogy egy rendszernek az üzenetét és a szellemiségét, hogyha nagyon átítatja a társadalmat, az nagyon hosszú időn keresztül nehéz lesz. Úgy, ha nem is eltávolítani, de valamilyen szinten változtatni vagy csillapítani belőle. Köszönöm szépen, hogy itt a végén is összefoglalta ezt, hogy mégis mi lehet itt vajon ennek a tudományos gombócnak, vagy akár úgy is mondhatnám Achilles innak az egész mondani valója. Minden esetre kíváncsian várjuk majd a továbbiakban is azt, hogy mire jut majd akár a Románián belüli történetírás is, és természetesen az egyetemes történet is, hogy miként halad majd ez a történet. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is köszönöm a meghívást. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is. Viszontlátásra!